Vándorolnak az ellenzéki pártok, a szocialisták eladják Jókai utcai székházukat, amelyet még kormányon vettek, túl magas a törlesztés és a fenntartás díja. Az Együtt a belvárosba költözött egy kisebb és olcsóbb helyre, a DK pedig szintén a csomagoláson gondolkodik, ők a körútra mennének. Az MSZP Jókai utcai székháza a párt tervei szerint már csak legfeljebb fél évig. A szocialisták egy olcsóbb helyre költöztetnék az apparátust. A Népszabadság szerint a Jókai utcai székházért túlságosan magas az épületre felvett hitel törlesztése és a fenntartási költség, ami eléri az évi 150 milliót is. A párt elnök helyettese szerint a költözést még ebben a fél évben le kell bonyolítani. Képviselő irodaházba lesz főleg a frakció apparátusára alapozva az egyik típusú működtetés, de nyilván a pártnak is megmarad valamilyen szinten a működtetése. Ott egyébként nem fér el a szükséges apparátus. Az Együtt nem tervezi, hanem már el is hagyta a déli pályaudvarnál lévő Daily Point irodaházat. Ebbe a Nagymező utcai házba költöztek. Az új székhely kisebb, hiszen az országgyűlési képviselők ügyeit már a képviselői irodaházban intézik. Ez egy jóval olcsóbb hely is, meg egyébként közelebb van a többi párt irodájához, közelebb van a parlamenthez, hiszen eddig Budán voltunk, és ebben egy komoly költségcsökkentés is van, hiszen a kampányhoz képest a párt működési támogatása sokkal kevesebb, és a jelenlegi méretünkhöz kellett szabni ezt a kabátot. Költözne a Demokratikus Koalíció is. Információink szerint a DK 2-3 héten belül egy Erzsébet körúti irodába költözik át. Gréci Zsolt annyit elárult, hogy napirenden van a kérdés, de döntés még nincs. Nincs még ilyen döntés, egyelőre a Demokratikus Koalíció még itt van, hogyha a döntés ez ügyben megszületett, meg eldőlt a helyszín, és annak minden feltétele adott, hiszen itt az országgyűlés hivatalával is egyeztetni kell, hogyha az összes ilyen típusú engedély megvan, akkor nyilván el fogjuk mondani a nyilvánosságnak, hogy hova költözik a Demokratikus Koalíció. A DK eddig a 13. kerületi irodaházban bérelt néhány irodát, hogy a párt miért gondolkodik a költözésen, nem tudni.